Adj irgalmat, adj nyugalmat, atyánk a lelkeknek, akik értesz áldozattal testvéreik Istennek, adjon nekik enyhéletet, a végtelen szeretet. Adj irgalmat, adj nyugalmat, minden meghalt hívednek. Adj, Uram, őnéké örök nyugodalmat, és az örökké való világosság fényeskedjék néki. Adj, Uram, örök nyugodalmat, és az örökké való világosság fényeskedjék néki. Hallgasd meg, Uram, imádságomat, minden test hozzád mélyen. Adj, Uram, őnéké örök nyugodalmat, és az örökké való világosság fényeskedjék néki. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a te lelkeddel. Főtisztelendő paptestvéreim, szerzetes testvéreim, kedves gyászoló család, Krisztusban szeretett testvérek! Összegyűltünk itt a Csíksomi kegytemplomban, megköszönjük a Jóistennek Ervin atyát, 97 évét, 79 évi szerzetességét, 74 évi papságát. A bölcsességi irodalom a Szentírásba az emberekről, vagy bizonyos emberekről úgy beszél, mint lámpás emberek, útat mutató emberek, jelként álló emberek, és ilyen volt rendtartomány, az egyházmegye társadalom számára Ervin atya. Csendben utat mutatott számtalan embernek a lelkivezetésben, a szentgyónásokban, prédikációkban, a szentmiségben, de ha kellett, akkor kiállt társadalomban a felebarátai érdekében, az igazságot kutatva, amelyre rátette az életét, hirdette az Istennek az országát.
Kisebb testvérek, a ferencesek Szent István királyról elnevezett erdélyi rendtartomány legidősebb szerzetessét. Kísérjük utolsó útjára, indítjuk útjára szeretett szülőfaluja Szárhegy felé, és bemutatjuk érte az engesztelő áldozatot. Ervin atya ravatala mellett imádkozunk érte, és hitvallást teszünk Istenben. Érte mondott imánkban bűneinek bocsánatáért esdeklünk, hogy a szerető Isten országába vitessen, ezt kérjük. Hitvallásunkban meggyőződéssel valljuk a bűnök bocsánatát, a testnek föltámadását és az örök életet. Minden szerzetes és paptestvér elvesztése fájdalommal tölt el, de ugyanakkor vigasztaló számunkra, hogy élete és munkássága által Isten kegyelmekkel, hittel és iránta való szeretettel árasztotta el az ő népét. Ezért mondunk hálát és köszönetet a Szent Istennek. Esedezve kérünk, Atyánk, Te a legfőbb pásztorunk, hogy küldj nekünk szerzeteseket és papokat, akik igédet hirdetik, szentségeidet kiszolgálják, és nevedben népedet vezetik. Kerességünkre is Krisztusra, aki halálából és föltámadásából megváltott. Legyen ez a törvény a tisztelettel a megkeresztelt ember testvérek, amelyet a szentségek, a Szentlélek élő templomává alkottak. Könyörögjünk! Istenünk, hallgass meg könyörgésünket, amelyet szolgálod. Ervin szerzetes áldozó pap üdvösségéért alázatosan elé terjesztünk. Add, hogy ő, aki föld életében hűségesen szolgálta szent nevedet, örökre örvendezzék szentjei társaságában. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány a Bölcsesség könyvéből. Az igazak lelke Isten kezében van, és a halál kínja nem érheti őket. Az esztelenek szemében úgy látszott, hogy meghaltak. A világból való távozásukat balsósnak vélték, elmenetelüket megsemmisülésnek. Ők azonban békességben vannak. Mert ha az emberek szemében szenvedtek is, a reményük tele volt halhatatlansággal. Kevés fenyítés után nagy jótéteményekben részesülnek, mert Isten próbára tette, és magához méltónak találta őket. Mint aranyatakú hóban megvizsgálta, és elfogadta őket egészen elégő áldozatul.
Az ítélet idején majd felragyognak az igazak, és olyanok lesznek, mint a szikra, amely a tarlón tovaharapozódik. Nemzetek fölött ítélkeznek majd, és népeken uralkodnak, és az Úr lesz a királyuk mindörökre. Akik Istenben bíztak, akkor majd megismerik az igazságot, és akik hűségesek voltak, szeretetben nála maradnak, mert kegyelem és irgalom lesz választottainak osztályrésze. Ez az Isten igéje. Hiszem, hogy meglátom az Úrnak javait az élőknek földjén. Hiszem, hogy meglátom az Úrnak javait az élőknek földjén. Az Úr az én világosságom és szabadulásom. Kitől is félnék az élőknek földjén. Ne fordítsd el tőlem orcádat, és el ne hajolj a te szolgáidtól az élőknek földjén. Hiszem, hogy meglátom az Úrnak javait az élőknek földjén. Aki a magasságbelinek oltalmában lakozik, a mindenható árnyékában marad. Mondja az Úrnak, menedékem vagy és váram. Istenem, benned bízom én. Mivel hozzám ragaszkodik, megmentem őt. Fölemelem őt, mert ismeri az én nevemet. Hozzám kiált, és én meghallgatom őt. A szorongatásban vele vagyok. Megmentem és megdicsőítem őt. Hosszú napokkal betöltöm őt, és megmutatom neki az én üdvösségemet. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Evangélium Szent János könyvéből. Az utolsó vacsorán Jézus így búcsúzott tanítványaitól: ne nyugtalankodjék szívetek, higgyetek az Istenben, és bennem is higgyetek. Atyám házában sok hely van. Ha nem így lenne, mondtam volna-e, elmegyek és helyet készítek nektek? Ha majd elmegyek, és helyet készítek nektek, ismét eljövök, és magammal viszlek titeket, hogy ti is ott legyetek, ahol én vagyok. Hiszen ismeritek az utat oda, ahová én megyek. Ekkor Tamás így szólt: Uram, mi nem tudjuk, hová mégy, hogyan ismerhetnénk hát az utat? Jézus ezt felelte: én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem juthat el az Atyához, csak általam. Ezek az evangélium igéi.
Főtisztelendő paptestvéreim, szerzetes testvéreim, szerzetes nővéreink, kedves gyászoló család, Krisztusban szeretett testvérek! Kicsivel több mint 2 évvel ezelőtt, éppen ezen a helyen, itt a Csíksomi kegytemplom ambójánál Ervin atya állt, és egykori noviciusát, Nagy Tarzicius atyát búcsúztatta. Többek között ezt mondta a prédikációjának, elmélkedésének az elején: paradoxon, hogy én állok itt, mert nekem kellene a koporsóban lennem, és aki a koporsóban van, annak kellene itt állnia az ambónál. Hát nem paradoxon, hogy az édesapja temeti a fiát, ahelyett, hogy a fia temetné az édesapját. Mondván és gondolván a novicius és a magiszteri közötti kapcsolatra. Ma úgy állunk itt, mint unokák, rendi nagytatánk, igazából rendi dédnagytatánk ravatalánál. Rendtartományunk legidősebb tagjának a ravatara körül, és megpróbálom megfogalmazni, ki volt ő nekünk valójában, és mit jelentett ő számunkra. A Jóisten gondját viselte a ferences közösségnek a háborúk és a kommunista diktatúra nehéz időszakában is, hiszen kiváló emberekkel ajándékozta meg rendtartományunkat, akik erős hivatástudattal vállalták a megpróbáltatásokat, irányt mutatva a rendtagoknak és híveknek egyaránt. A kisebb testvérek Szent István királyról nevezett Erdély rendtartománya olyan kiváló, jellemes tagokat tudhatott magáénak, mint amilyen Ferenc Ervin atya is volt. Hosszú életútja annyira gazdag és mozgalmas, hogy nehéz, sőt lehetetlen összefoglalni röviden, ezért mozaikszerűen kiemelek néhány adatot, mozzanatot sokszínű életéből. Ferenc Béla, Ervin 1920-ban született Gyergyószárhegyen. Tanulmányait 1930 és 1938 között Marosvásárhelyen, Székelyudvarhelyen és Csíkszeredában végezte. 1938-ban lépett a szerzetesrendbe Medgyesen, a teológiát 1939 és 44 között Vajdahunyadon végezte. 1943. június 20-án szentelte pappá Gyulafehérváron boldog emlékű Márton Áron püspök atya. 1945 és 47 között a kolozsvári Bolyai Tudományegyetem klasszika filológiából tanári oklevelet szerzett. Több évtizedes szerzetespapi élete során szolgált Fogarason, Kolozsvárt, a Collegium Seraphicumban prefektusként Székelyudvarhelyen, a kisklerikusok magisztereként Csíksomlyón, majd Zetelakán. Innen is menekülnie kellett a kommunista rendszer illetékesei szerint túlbuzgó tevékenysége miatt. Fogarasra irányította az akkori titkos ordinárius, ahol a Duna csatornához hurcolt plébános munkáját kellett átvennie. 1951. augusztus 20-án az elnyomó hatalom rendtársaival együtt a máriaradnai kolostorba hurcolta. Ezt követően Ervin atya Tornyán, Lippán, Kolozsvárt, Marosvásárhelyen, Désen, Déván és újra Désen szolgált. 1997-től 2013-ig Gyergyószárhegyen templomigazgatóként látta el szerzetespapi feladatait. 2013-ba került ide Csíksomlyóra, ahol, ahogy ereje engedte, a szűzanya lábánál
a legutolsó időszakig fáradozott a lelkek üdvösségén, és az örök életbe vetett hittel készült az Úr Jézussal való találkozásra, akit életében kitartóan szolgált. Gazdag életpályája azonban nem merült ki a sokoldalú lelki pásztorkodásban. Ervin atya szerzetesi életének sajátos voltát ugyanis nem csupán az eddig felsoroltak adják, hanem harcos, egyenes jelleme és az ebből fakadó áldozat, amit több társával együtt Erdély népéért vállalt, és amiért később számos alkalommal ki is tüntették. Ervin atyát a 13. Leó pápa Rerum Novarum című enciklikájáig visszanyúló keresztény demokrácia eszméje foglalkoztatta egész életében. 37-ben szemináriumi dolgozata jelent meg a témáról, amelyet a kis szeminárium önképző körében adott elő, majd a Remény című folyóiratban közölt, és az 51-52-es máriaradnai deportálás idején pedig a kolostorban az úgynevezett szabad egyetemi program keretében heti rendszerességgel beszélt róla. Az 54-55-ös politikai enyhülés korszakában fogalmazódott meg benne és sorstársaiban a gondolat, hogy jó lenne létrehozni egy olyan pártot, amelynek tagjai szívügyének érzik a keresztény és a demokratikus alapokra helyezni a közéletet. Ezt az elképzelést szolgálta volna a keresztény-demokrata dolgozók pártja. A szervezkedés azonban a Securitate tudomására jutott, és Páter Ferenc Ervint 1957. december 4-én államellenes szervezkedésért, a titkos szervezéséért letartóztatták, majd 9 hónapos vizsgálati fogságot követően a hírhedt szoboszlai perben Temesváron több társával együtt halálra ítélték. 10-üket ki is végezték, Ervin atyát végül életfogytiglani kényszermunkára ítélték. Aradon, Zsiláván, Galacon, Botosányban és Szamosújvárt raboskodott. 1963 őszén munkatáborba került, ahonnan 1964. augusztus 2-án közkegyelemmel szabadult. 1980. november 5-én újra letartóztatták rózsafűzérekkel való üzérkedés vádjával, és közbűntényesként 2 évre elítélték. Ervin atya élete szenvedésben és lelkiekben gazdag életút volt. Hitét, reményét és humorát mégsem veszítette el. Idős korában ismertem meg, az utóbbi 3 évben itt Csíksomjon szorosabb lett köztünk a kapcsolat, számtalanszor emlegette, az Úristen különösen gondoskodik az emberről, ha rábízza az életét. Én hit nélkül nem tudok élni. A hit számomra olyan, mint a levegő. Remény nélkül pedig még kevésbé. Minden pillanatban a remény bennünk van. Egyházunknak, a mi édesanyánknak az igazi gyermekeként ennek a hitnek és reménynek a birtokában próbált élni. Mindent az ő oldalán, az ő tanításai és útmutatásai szerint kereste és hirdette Isten országát. A másokért való tenni akarás jellemezte, az igazságosság előmozdítójaként sokszor látszólag konfliktusos helyzetekben a béke hírnökeként és szolgálójaként élt és dolgozott, úgy győzve a rossz felett, hogy a jót tette. Mély hivatás és küldetés tudattal rendelkezve élte végig életét, és tette azt, amire az Isten meghívta, és amit feladatként rábízott. Szüntelen mozgásban, szüntelen lendületben és a tenni akarásban teltek a napjai, ezért csak így emlegettük őt, Turbó Páter. Turbó Páter volt az a madár, aki tudta, hogy ha
meg is recsen alatta az ág, nem aggodalmaskodik, mert tudja, hogy szárnya van. De Turbó Páter volt az, aki az utóbbi 1 hónapban megcsendesedett. Ezt a rövid időszakot a következő verssorok fejezik ki számomra leginkább. Jöttél, majd halk léptekkel elmentél, mint a földön átutazó vendég. Honnan? Hová? Csak annyit tudunk, hogy Isten kezéből Isten kezébe. Ezekben a napokban számtalanszor elmondta, hogy a legjobb gyógyszer számára a rózsafűzér imádkozása. Egész életében minden nap imádkozta, a kápolnában ülve, vagy éppen a kertbe sétálva, vagy éppen a szobájában. Egy alkalommal rendi gyűlésre Rómába utazott, ahol találkozott II. Szent János pápával. Találkozását sokszor emlegette, mély nyomot hagyott vele, benne a szenttel való találkozás, és kérte, számtalanszor kérte, hogy a Szent Atyától kapott rózsafűzért azt tegyük a kezére. Ezért kívánom, hogy legyen égi közbenjáród a boldogságos szűz, Szent Ferenc atyánk és védőszentjeid mellett a Szent Pápa. Az elmúlt szombaton éjszaka jó éjszakát kívántam neki, megszorítottam a kezét, szeméből egy könycsepp gördült végig az arcán. Jékely Zoltán Zsoltár töredék című verse jutott eszembe, minden könycsepp az égi membrán világnagy lemezére hull, s akkora csengéssel csepeg rá, hogy meghallja az Úr. Az Úr meghallotta és elfogadta. Ervin atya szép csendbe átölelte nővérünket a testi halált, aki elől élő ember el nem futhat. És boldog, mert megadta magát az Úr akaratának, második halál nem fog fájni neki. Amikor megtettük, amit mindannyiunknak meg kell külön-külön és közösségileg is tennünk, és mély lelki békét érzünk, akkor imádkozhatjuk őszintén a Zsolozsma befejező imaórájának állandó részét, Símeon hála énekét. Most bocsásd el, Uram, szolgádat szavaid szerint békességben, mert látták szemeim üdvösségedet. Az első állampolgárságomat az édesanyámtól, a másodikat 3 hetesen a nagyhatalmaktól, a harmadikat az anyaországtól kaptam, mondotta Ervin atya. De mindig úgy igyekezett élni, hogy mindig szem előtt tartotta. Csodálatos hivatásunkat Istentől kaptuk ajándékba, és hozzá igyekszünk, hiszen a mi hazánk a mennyben van, ahonnan az üdvözítőt várjuk, az Úr Jézus Krisztust. Ervin atya és az ő élete számadásra hív bennünket. Arra int, hogy azzal az erővel, amelyet Istentől kapunk, szolgáljuk az Urat és felebarátainkat. Mi hívő keresztények tudatában vagyunk annak, hogy Krisztus tetteink alapján fog megítélni bennünket. Cselekedeteinket Krisztus annyira értékeli, hogy megítélése szerint minden cselekedet, még a legkisebb is őre irányul. Amit a legkisebb testvéreim közül eggyel is tettetek, azt velem tettétek. Ezek a cselekedetek, amelyeket szeretettel teszünk, és amelyeknek művei megmaradnak az örök életben, teszik lehetővé bejutásunkat Isten országába. Az élet gazdagsága és nagysága abban áll, hogy teljesítjük kötelességeinket, ha megálljuk helyünket ott, ahova Isten rendelt, ha szeretettel vagyunk iránta és felebarátaink iránt. Drága jó Ervin atya, megköszönjük életedet,
szerzetes és papi szolgálatodat, életpéldádat, küldetésed, amelyet elénk éltél, itt a földön befejeződött. Most a csíksomlyói szűzanya lábaitól utolsó utadra bocsájtunk, hogy szeretett szülőfaludban, Szárhegyen megpihenjél, és a mennyből támogass bennünket, hogy hivatástudattal élhessünk, és ne térjünk le a helyes útról. Béke veled. Amen. Imádkozzunk elhunyt Ervin testvérünkért, a mi Urunk Jézus Krisztushoz, aki kereszthalálával őt is megváltotta, s a mennyei Atya országának várományosává tette. Fogad be az örök hajlékba, amelyet a világ kezdetétől neki is készítettél. Az evangélium hirdetését jutalmazd meg szent színed örök látásával. A szentségek hűséges kiszolgáltatásait kapjon helyet szentjeid között. Imáért örökké részt vessen dicséretedben. Add, Atyánk, hogy új papi hivatások által áldásodban részesüljünk. Mennyei Atyánk, Istenünk, tőled még a halál sem szakít el, sőt, a halálban leszünk igazán a tiéd. Kérünk, zárd szeretetedbe Ervin szolgádat, és segíts bennünket, hogy sokszor emlékezhessünk meg róla imáinkban és szentmiséinkben, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Ítéletnek végső napja, e világot lángba dobja, profétáknak szava mondja. Reszket akkor volt meg élő, ha megjön a nagy ítélő. Mindeneket számon kérő. Csodák ürtök zengenek meg, sírok éjjén átremegnek, ítéletre mindeneknek. Csodájára a halálnak, aki rég portalpra támad, számot adni bírájának. Könnyel árad a ma nagy nap, hamvokból, ha föltámadnak, a bűnösök számot adnak. Uram, nékik adj jó véget, kegyes Jézus, kérünk téged, add meg nekik békességet. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anya Szent Egyház javára. Irgalmadat kérjük, Istenünk, hogy hódolattal bemutatott áldozatunk, amelyet szolgádért, Ervinért, szerzetes papodért felajánlunk, szerezze meg neki bűnei bocsánatát, aki ezt az áldozatot odaadó lélekkel mutatta be egyházadban, Krisztus, a mi Urunk által. Amen.
Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket. Felemeltük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked. Mi, Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által. A boldog feltámadás reménye benne ragyogott föl nékünk, és így bár megszomorít a halál kényszere, az ígért örök élet megvigasztal minket. Mert híveid élete, Urunk, megváltozik, de meg nem szűnik, és amikor halandó testünk enyészetnek indul, lelkünket a mennyben örök otthon várja. És ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónot körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben, a te dicsőséget himnuszát szentjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istene. Dicsőséget betölti a mennyet és a földet, hosánna a magasságban. Áldott, aki jön az Úr nevében, hosánna a magasságban. Valóban szent vagy Istenünk, és méltán dicsőít téged alkotásod, az egész teremtett világ, mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által, a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát, Istenünk, a Szentlélek által szenteld meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta, és így szólt: vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka,
Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föl támadásodat, amíg el nem jössz. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt, fölment a mennybe, és második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismerd föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanukkal, Szent Ferenc atyánkkal és minden szenttel együtt. Az ő közbenjárásukban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben földi zarándok útját járó egyházadat, szolgádat Ferenc pápánkat, György főpásztorunkat, József segédpüspökét, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljes és kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyánk, vond magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Emlékezzél meg Ervin szolgádról, akit most magadhoz szólítottál ebből a világból. Add, hogy aki a keresztségben titokzatos módon részesült fiat halálában, részesüljön fiat feltámadásában is, amikor a holtakat életre kelti a földporából, és romlandó testünket megdicsőült testéhez hasonlóvá teszi. Többi elhunyt testvérünket pedig, és mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba. Ott majd reményünk szerint velük együtt mi is dicsőségedben örökre részesülünk, amikor letöröl szemünkről minden könnyet, és színről színre látunk téged, Istenünk. Hasonlók leszünk hozzád mindörökre, és szüntelenül dicsőítünk téged, Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Ha Krisztussal föltámadtunk, Isten gyermekei vagyunk, ezért így merünk imádkozni. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól.
Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk. Még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítünknek Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. Amen. Urunk Jézus Krisztus, Te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékos szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkeddel. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Isten báránya, Te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nékünk. Isten báránya, Te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nékünk. Isten báránya, Te elveszed a világ bűneit, adj nékünk békét. Íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjjön, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Én vagyok a feltámadás és az élet. Aki bennem hisz, még ha meghalt is élni fog. És mindaz, aki úgy él, hogy hisz bennem, nem hal meg mindörökké. Én vagyok a feltámadás és az élet. Aki bennem hisz, még ha meghalt is élni fog. És mindaz, aki úgy él, hogy hisz bennem, nem hal meg mindörökké.
A mélységekből kiáltok hozzád, Uram. Uram, hallgasd meg az én szómat. Legyen a te füled figyelmes könyörgésemnek szavára. Én vagyok a feltámadás és az élet. Aki bennem hisz, még ha meghalt is élni fog. És mindaz, aki úgy él, hogy hisz bennem, nem hal meg mindörökké. A gonoszságokat számon tartod, Uram. Uram, kiáll meg akkor előtted, de nálad kegyelem vagyok, és a te törvényed miatt reménykedem benned, Uram. Én vagyok a feltámadás és az élet. Aki bennem hisz, még ha meghalt is élni fog. És mindaz, aki úgy él, hogy hisz bennem, nem hal meg mindörökké. Könyörögjünk! Mennyei asztalot kenyerétől megerősödve könyörgünk hozzád, Istenünk, hogy ennek az áldozatnak erejéből szolgált Ervin szerzetes pap, aki egyházadban hűségesen látta el szolgálatát, szent színed látásának mindig örvendjen, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Kedves testvérek, az engesztelő szentmise áldozat végéhez érkeztünk, amelyet Ervin atya lelküdvéért mutattuk be. Most le fogjuk zárni a koporsót a szentmisének a befejező áldása után, és kikísérjük, útjára bocsátjuk Szárhegy felé, ahol kolostorunk templomában Szárhegyen lesz fölravatalozva, ahonnan szerdán 1 órakor lesz a temetése. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel! Áldjon meg titeket a vigasztaló Isten, aki kimondhatatlan jóságában teremtette meg az embert, és egyszülött fiának feltámadás által megadta a feltámadás reménységét a benne hívőknek. Amen. Nekünk, akik még élünk, adja meg bűneink bocsánatát, minden meghalt hívőt pedig vezessen el a világosság és a béke országába. Amen. Adja meg, hogy Krisztussal együtt vég nélkül boldogan éljünk mindnyájan, akik hittel valljuk, hogy ő valóban feltámadt a halálból. Amen. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. A szent mise véget ért,
Menjetek békével! Istennek legyen hála! Templomból kivonulni a következő kép fogunk, elől megy majd a kereszt, utána a papság, a koporsó, és utána a testvérek, akik el akarják kísérni Ervin atyát. Áldjuk a földön Isten szegénykéjét, kései társak saruszéját oldva. Ő már a mennyben követi a bárányt, akármerre jár, akármerre jár. Nyílt szívű gyermek, nem italtól részeg, társai nézik Isten bolondjának. Egykori rongyos, koldus tarisznyája, színig tele már, színig tele már. Áldott az Isten, igazán ítélő, karja a gőgöst méltán megalázza. Ám a szelídre, az alázatosra, kitárt karja vár, kitárt karja vár. Hogy meghaltak. A világból való távozásukat balsósnak vélték, elmenetelüket megsemmisülésnek. Ők azonban békességben vannak. Mert ha az emberek szemében szenvedtek is,
a reményük tele volt halhatatlansággal. Kevés fenyítés után nagy jótéteményekben részesülnek, mert Isten próbára tette, és magához méltónak találta őket. Mint aranyat a kohóban megvizsgálta, és elfogadta őket egészen elégő áldozatul. Az ítélet idején majd felragyognak az igazak, és olyanok lesznek, mint a szikra, amely a tarlón tovaharapozódik. Nemzetek fölött ítélkeznek majd, és népeken uralkodnak, és az Úr lesz a királyuk mindörökre. Akik Istenben bíztak, akkor majd megismerik az igazságot, és akik hűségesek voltak, szeretetben nála maradnak, mert kegyelem és irgalom lesz választottainak osztályrésze. Ez az Isten igéje. Hiszem, hogy meglátom az Úrnak javait az élőknek földjén. Hiszem, hogy meglátom az Úrnak javait az élőknek földjén. Az Úr az én világosságom és szabadulásom. Kitől is félnék az élőknek földjén. Ne fordítsd el tőlem orcádat, és el ne hajolj a te szolgáidtól az élőknek földjén. Hiszem, hogy meglátom az Úrnak javait az élőknek földjén. Aki a magasságbelinek oltalmában lakozik, a mindenható árnyékában marad. Mondja az Úrnak, menedékem vagy és váram. Istenem, benned bízom én. Mivel hozzám ragaszkodik, megmentem őt. Fölemelem őt, mert ismeri az én nevemet. Hozzám kiált, és én meghallgatom őt. A szorongatásban vele vagyok. Megmentem és megdicsőítem őt. Hosszú napokkal betöltöm őt, és megmutatom neki az én üdvösségemet. Az Úr legyen veletek. És a te lelkeddel. Evangélium Szent János könyvéből. Az utolsó vacsorán Jézus így búcsúzott tanítványaitól: ne nyugtalankodjék szívetek, higgyetek az Istenben, és bennem is higgyetek. Atyám házában sok hely van. Ha nem így lenne, mondtam volna-e, elmegyek és helyet készítek nektek?
Ha majd elmegyek, és helyet készítek nektek, ismét eljövök, és magammal viszlek titeket, hogy ti is ott legyetek, ahol én vagyok. Hiszen ismeritek az utat oda, ahová én megyek. Ekkor Tamás így szólt: Uram, mi nem tudjuk, hová mégy, hogyan ismerhetnénk hát az utat? Jézus ezt felelte: Én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem juthat el az Atyához, csak általam. Ezek az evangélium igéi. Főtisztelendő paptestvéreim, szerzetes testvéreim, szerzetes nővéreink, kedves gyászoló család, Krisztusban szeretett testvérek! Kicsivel több mint 2 évvel ezelőtt, éppen ezen a helyen, itt a Csíksomi kegytemplom ambójánál Ervin atya állt, és egykori noviciusát, Nagy Tarzicius atyát búcsúztatta. Többek között ezt mondta a prédikációjának, elmélkedésének az elején: paradoxon, hogy én állok itt, mert nekem kellene a koporsóban lennem, és aki a koporsóban van, annak kellene itt állnia az ambónál. Hát nem paradoxon, hogy az édesapja temeti a fiát, ahelyett, hogy a fia temetné az édesapját. Mondván és gondolván a novicius és a magiszteri közötti kapcsolatra. Ma úgy állunk itt, mint unokák, rendi nagytatánk, igazából rendi dédnagytatánk ravatalánál. Rendtartományunk legidősebb tagjának a ravatara körül, és megpróbálom megfogalmazni, ki volt ő nekünk valójában, és mit jelentett ő számunkra. A Jóisten gondját viselte a ferences közösségnek a háborúk és a kommunista diktatúra nehéz időszakában is, hiszen kiváló emberekkel ajándékozta meg rendtartományunkat, akik erős hivatástudattal vállalták a megpróbáltatásokat, irányt mutatva a rendtagoknak és híveknek egyaránt. A kisebb testvérek Szent István királyról nevezett Erdély rendtartománya olyan kiváló, jellemes tagokat tudhatott magáénak, mint amilyen Ferenc Ervin atya is volt. Hosszú életútja annyira gazdag és mozgalmas, hogy nehéz, sőt lehetetlen összefoglalni röviden, ezért mozaikszerűen kiemelek néhány adatot, mozzanatot sokszínű életéből. Ferenc Béla, Ervin 1920-ban született Gyergyószárhegyen. Tanulmányait 1930 és 1938 között Marosvásárhelyen, Székelyudvarhelyen és Csíkszeredában végezte. 1938-ban lépett a szerzetesrendbe Medgyesen, a teológiát 1939 és 44 között Vajdahunyadon végezte. 1943. június 20-án szentelte pappá Adj irgalmat, adj nyugalmat, atyánk a lelkeknek, akik értez áldozattal testvéreik Istennek. Adj
adjon nekik enyhéletet, a végtelen szeretet. Adj irgalmat, adj nyugalmat, minden meghalt évednek. Adj, Uram, őnéké örök nyugodalmat, és az örökké való világosság fényeskedjék néki. Adj, Uram, örök nyugodalmat, és az örökké való világosság fényeskedjék néki. Hallgasd meg, Uram, imádságomat, minden test hozzád mélyen. Adj, Uram, őnéké örök nyugodalmat, és az örökké való világosság fényeskedjék néki. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a te lelkeddel. Főtisztelendő paptestvéreim, szerzetes testvéreim, kedves gyászoló család, Krisztusban szeretett testvérek! Összegyűltünk itt a Csíksomi kegytemplomban, megköszönjük a Jóistennek Ervin atyát, 97 évét, 79 évi szerzetességét, 74 évi papságát. Bölcsességi irodalom a Szentírásba az emberekről, vagy bizonyos emberekről úgy beszél, mint lámpás emberek, útat mutató emberek, jelként álló emberek, és ilyen volt rendtartomány, az egyházmegye társadalom számára Ervin atya. Csendben utat mutatott számtalan embernek a lelkivezetésben, a szentgyónásokban, prédikációkban, a szentmiségben, de ha kellett, akkor kiállt társadalomban a felebarátai érdekében, az igazságot kutatva, amelyre rátette az életét, hirdette az Istennek az országát. Kisebb testvérek, a ferencesek Szent István királyról elnevezett erdélyi rendtartomány legidősebb szerzetessét kísérjük utolsó útjára, indítjuk útjára szeretett szülőfaluja Szárhegy felé, és bemutatjuk érte az engesztelő áldozatot. Ervin atya rabatala mellett imádkozunk érte,
és hitvallást teszünk Istenben. Érte mondott imánkban bűneinek bocsánatáért esdeklünk, hogy a szerető Isten országába vitessen, ezt kérjük. Hitvallásunkban meggyőződéssel valljuk a bűnök bocsánatát, a testnek föltámadását és az örök életet. Minden szerzetes és paptestvér elvesztése fájdalommal tölt el, de ugyanakkor vigasztaló számunkra, hogy élete és munkássága által Isten kegyelmekkel, hittel és iránta való szeretettel árasztotta el az ő népét. Ezért mondunk hálát és köszönetet a Szent Istennek. Esedezve kérünk, Atyánk, Te a legfőbb pásztorunk, hogy küldj nekünk szerzeteseket és papokat, akik igédet hirdetik, szentségeidet kiszolgálják, és nevedben népedet vezetik. Kerességünkre is Krisztusra, aki halálával és föltámadásából megváltott. Legyen ez a törvénynap tisztelettel a megkeresztelt ember testvérek, amelyek a szentségek, a Szentlélek élő templomává alkottak. Könyörögjünk! Istenünk, hallgass meg könyörgésünket, amelyet szolgálod. Ervin szerzetes áldozó pap üdvösségéért alázatosan elét terjesztünk. Add, hogy ő, aki földi életében hűségesen szolgálta szent nevedet, örökre örvendezzék szentjei társaságában. A mi Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány a Bölcsesség könyvéből. Az igazak lelke Isten kezében van, és a halál kínja nem érheti őket. Az esztelenek szemében úgy látszott, szolgádat szavaid szerint békességben, mert látták szemeim üdvösségedet. Az első állampolgárságomat az édesanyámtól, a másodikat 3 hetesen a nagyhatalmaktól, a harmadikat az anyaországtól kaptam, mondotta Ervin atya. De mindig úgy igyekezett élni, hogy mindig szem előtt tartotta. Csodálatos hivatásunkat Istentől kaptuk ajándékba, és hozzá igyekszünk, hiszen a mi hazánk a mennyben van, ahonnan az üdvözítőt várjuk, az Úr Jézus Krisztust. Ervin atya és az ő élete számadásra hív bennünket. Arra int, hogy azzal az erővel, amelyet Istentől kapunk, szolgáljuk az Urat és felebarátainkat. Mi hívő keresztények tudatában vagyunk annak, hogy Krisztus tetteink alapján fog megítélni bennünket. Cselekedeteinket
Krisztus annyira értékeli, hogy megítélése szerint minden cselekedet, még a legkisebb is őre irányul. Amit a legkisebb testvéreim közül eggyel is tettetek, azt velem tettétek. Ezek a cselekedetek, amelyeket szeretettel teszünk, és amelyeknek művei megmaradnak az örök életben, teszik lehetővé bejutásunkat Isten országába. Az élet gazdagsága és nagysága abban áll, hogy teljesítjük kötelességeinket, ha megálljuk helyünket ott, ahova Isten rendelt, ha szeretettel vagyunk iránta és fele barátaink iránt. Drága jó Ervin atya, megköszönjük életedet, szerzetes és papi szolgálatodat, életpéldádat, küldetésed, amelyet elénk éltél, itt a földön befejeződött. Most a csíksomlyói szűzanya lábaitól utolsó utadra bocsájtunk, hogy szeretett szülőfaludban, Szárhegyen megpihenjél, és a mennyből támogass bennünket, hogy hivatástudattal élhessünk, és ne térjünk le a helyes útról. Béke veled. Amen. Imádkozzunk elhunyt Ervin testvérünkért, ami Urunk Jézus Krisztushoz, aki kereszthalálával őt is megváltotta, s a mennyei Atya országának várományosává tette. Fogadd be az örök hajlékba, amelyet a világ kezdetétől neki is készítettél. Az evangélium hirdetését jutalmazd meg szent színed örök látásával. A szentségek hűséges kiszolgáltatásait kapjon helyet szentjeid között. Imáért örökké részt vessen dicséretedben. Add, Atyánk, hogy új papi hivatások által áldásodban részesüljünk. Mennyei Atyánk, Istenünk, tőled még a halál sem szakít el, sőt, a halálban leszünk igazán a tiéd. Kérünk, zárd szeretetedbe Ervin szolgádat, és segíts bennünket, hogy sokszor emlékezhessünk meg róla imáinkban és szentmiséinkben, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Ítéletnek végső napja, e világot lángba dobja, profétáknak szava mondja. Reszket akkor volt meg élő, ha megjön a nagy ítélő, mindeneket számon kérő. Csodák ürtök zengenek meg, sírok éjjén átremegnek, ítéletre mindeneknek. Csodájára a halálnak, aki régportalpra támad, számot adni bírájának. Könnyel árad a ma nagy nap, hamvokból, ha föltámadnak, a bűnösök s számot adnak. Uram, nékik adj jó véget, kegyes Jézus, kérünk téged,
add meg nekik békességet. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anya Szent Egyház javára. Irgalmadat kérjük, Istenünk, hogy hódolattal bemutatott áldozatunk, amelyet szolgádért, Ervinért, szerzetes papodért felajánlunk, szerezze meg neki bűnei bocsánatát, aki ezt az áldozatot odaadó lélekkel mutatta be egyházadban, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Emeljük föl a szívünket, felemeltük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked. Mi, Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus, a mi Urunk által. A boldog feltámadás reménye benne ragyogott föl nékünk, és így bár megszomorít a halál kényszere, az ígért örök élet megvégasztal minket. Mert híveid élete, Urunk, megváltozik, de meg nem szűnik, és amikor halandó testünk enyészetnek indul, lelkünket a mennyben örök otthon várja. És ezért mi is, miként az angyalok és főangyalok, a trónod körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben, a te dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt vég nélkül énekeljük. Szent vagy, szent vagy, szent vagy, mindenség Ura Istene. Dicsőséget ötölti a mennyet és a földet, hosánna a magasságban. Áldott. Gyulafehérváron boldog emlékű Márton Áron püspök atya. 1945 és 47 között a kolozsvári Bolyai Tudományegyetem klasszika filológiából tanári oklevelet szerzett. Több évtizedes szerzetespapi élete során szolgált Fogarason, Kolozsvárt, a Collegium Seraphicumban prefektusként Székelyudvarhelyen, a kisklerikusok magisztereként Csíksomlyón, majd Zetelakán. Innen is menekülnie kellett a kommunista rendszer illetékesei szerint túlbuzgó tevékenysége miatt. Fogarasra irányította az akkori titkos ordinárius, ahol a Duna csatornához hurcolt plébános munkáját kellett átvennie. 1951. augusztus 20-án az elnyomó hatalom rendtársaival együtt a máriaradnai kolostorba hurcolta. Ezt követően Ervin atya Tornyán, Lippán, Kolozsvárt, Marosvásárhelyen, Désen, Déván és újra Désen szolgált. 1997-től 2013-ig Gyergyószárhegyen templomigazgatóként látta el szerzetespapi feladatait. 2013-ba került ide Csíksomlyóra, ahol, ahogy ereje engedte, a szűzanya lábánál
a legutolsó időszakig fáradozott a lelkek üdvösségén, és az örök életbe vetett hittel készült az Úr Jézussal való találkozásra, akit életében kitartóan szolgált. Gazdag életpályája azonban nem merült ki a sokoldalú lelki pásztorkodásban. Ervin atya szerzetesi életének sajátos voltát ugyanis nem csupán az eddig felsoroltak adják, hanem harcos, egyenes jelleme és az ebből fakadó áldozat, amit több társával együtt Erdély népéért vállalt, és amiért később számos alkalommal ki is tüntették. Ervin atyát a 13. Leó pápa Rerum Novarum című enciklikájáig visszanyúló keresztény demokrácia eszméje foglalkoztatta egész életében. 37-ben szemináriumi dolgozata jelent meg a témáról, amelyet a kis szeminárium önképző körében adott elő, majd a Remény című folyóiratban közölt, és az 51-52-es máriaradnai deportálás idején pedig a kolostorban az úgynevezett szabad egyetemi program keretében heti rendszerességgel beszélt róla. Az 54-55-ös politikai enyhülés korszakában fogalmazódott meg benne és sorstársaiban a gondolat, hogy jó lenne létrehozni egy olyan pártot, amelynek tagjai szívügyének érzik a keresztény és a demokratikus alapokra helyezni a közéletet. Ezt az elképzelést szolgálta volna a keresztény-demokrata dolgozók pártja. A szervezkedés azonban a Securitate tudomására jutott, és Páter Ferenc Ervint 1957. december 4-én államellenes szervezkedésért, a titkos szervezéséért letartóztatták, majd 9 hónapos vizsgálati fogságot követően a hírhedt szoboszlai perben Temesváron több társával együtt halálra ítélték. 10-üket ki is végezték, Ervin atyát végül életfogytiglani kényszermunkára ítélték. Aradon, Zsiláván, Galacon, Botosányban és Szamosújvárt raboskodott. 1963 őszén munkatáborba került, ahonnan 1964. augusztus 2-án közkegyelemmel szabadult. 1980. november 5-én újra letartóztatták, rózsafűzérekkel való üzérkedés vádjával, és közbűntényesként 2 évre elítélték. Ervin atya élete szenvedésben és lelkiekben gazdag életút volt. Hitét, reményét és humorát mégsem veszítette el. Idős korában ismertem meg, az utóbbi 3 évben itt Csíksomjon szorosabb lett köztünk a kapcsolat, számtalanszor emlegette, az Úristen különösen gondoskodik az emberről, ha rábízza az életét. Én hit nélkül nem tudok élni. A hit számomra olyan, mint a levegő. Remény nélkül pedig még kevésbé. Minden pillanatban a remény bennünk van. Egyházunknak, a mi édesanyánknak az igazi gyermekeként ennek a hitnek és reménynek a birtokában próbált élni. Mindent az ő oldalán, az ő tanításai és útmutatásai szerint kereste és hirdette Isten országát. A másokért való tenni akarás jellemezte, az igazságosság előmozdítójaként sokszor látszólag konfliktusos helyzetekben a béke hírnökeként és szolgálójaként élt és dolgozott, úgy győzve a rossz felett, hogy a jót tette. Mély hivatás és küldetés tudattal rendelkezve élte végig életét, és tette azt, amire az Isten meghívta, és amit feladatként rábízott. Szüntelen mozgásban, szüntelen lendületben és a tenni akarásban teltek a napjai, ezért csak így emlegetük őt, Turbó Páter. Turbó Páter volt az a madár, aki tudta, hogy ha
meg is recsen alatta az ág, nem aggodalmaskodik, mert tudja, hogy szárnya van. De Turbó Páter volt az, aki az utóbbi 1 hónapban megcsendesedett. Ezt a rövid időszakot a következő verssorok fejezik ki számomra leginkább. Jöttél, majd halk léptekkel elmentél, mint a földön átutazó vendég. Honnan? Hová? Csak annyit tudunk, hogy Isten kezéből Isten kezébe. Ezekben a napokban számtalanszor elmondta, hogy a legjobb gyógyszer számára a rózsafűzér imádkozása. Egész életében minden nap imádkozta, a kápolnában ülve, vagy éppen a kertbe sétálva, vagy éppen a szobájában. Egy alkalommal rendi gyűlésre Rómába utazott, ahol találkozott II. Szent János pápával. Találkozását sokszor emlegette, mély nyomot hagyott vele, benne a szenttel való találkozás, és kérte, számtalanszor kérte, hogy a Szent Atyától kapott rózsafűzért azt tegyük a kezére. Ezért kívánom, hogy legyen égi közbenjáród a boldogságos szűz, Szent Ferenc atyánk és védőszentjeid mellett a Szent Pápa. Az elmúlt szombaton éjszaka jó éjszakát kívántam neki, megszorítottam a kezét, szeméből egy könycsepp gördült végig az arcán. Jékely Zoltán Zsoltártöredék című verse jutott eszembe, minden könycsepp az égi membrán világnagy lemezére hull, s akkora csengéssel csepeg rá, hogy meghallja az Úr. Az Úr meghallotta és elfogadta. Ervin atya szép csendbe átölelte nővérünket a testi halált, aki elől élő ember el nem futhat. És boldog, mert megadta magát az Úr akaratának, második halál nem fog fájni neki. Amikor megtettük, amit mindannyiunknak meg kell külön-külön és közösségileg is tennünk, és mély lelki békét érzünk, akkor imádkozhatjuk őszintén a Zsolozsma befejező imaórájának állandó részét, Símeon hála énekét. Most bocsásd el, Uram,